Sziasztok és üdv mindenkinek! A mai alkalommal egy nagyon-nagyon hasznos hétköznapi témát fogunk körbejárni, ez pedig az időjárás és persze az öltözködés. Meg fogjuk nézni, hogyan is mondjuk el magyarul, hogy éppen hideg van-e vagy meleg, és persze azt is, hogy mit érdemes felvenni. Mindezt tök egyszerűen, pont úgy, ahogy a kezdőknek kell. Oké, vágjunk is bele rögtön a közepébe. Az a bizonyos alapvető kérdés, amivel az egészet elindítjuk, így hangzik. Milyen idő van ma? Angolul ugye ez a What's the weather like today? Na, erre a kérdésre fogunk ma megtanulni többféle szuper választ is. Kezdjük is rögtön az első helyzettel. Képzeljünk el egy hideg reggelt. Na, gondoljunk bele együtt. Ahogy kinézünk az ablakon egy igazán csípős, fagyos reggelen. Mit látunk, és főleg mit mondunk ilyenkor? Az első mondatunk, figyeljetek, így hangzik. Ma reggel nagyon hideg van kint. Na, ezt ismételjük is el szépen lassan. Ma reggel nagyon hideg van kint. Ugye ez azt jelenti, hogy it's very cold outside this morning. Nézzük is a legfontosabb szót a mondatból. Ez a hideg. Ez egy melléknév, amivel a hőmérsékletet tudjuk leírni. Angolul ez a cold. Szóval, ha fáztok és vacogtok, na ezt a szót keresitek. Rendben. Szóval hideg van kint. Mit csinálunk ilyenkor? Hát persze, hogy jól felöltözünk. A következő mondatunk pontosan erről szól. Ezért meleg kabátot és sálat veszek. Látjátok benne a logikát? Mivel hideg van, ezért meleg ruhát veszek fel. Na de nézzük meg egy kicsit közelebbről, mik is ezek a ruhadarabok. Az első egy meleg kabát, vagyis a warm coat. És a másik egy sál and a scarf. Két teljesen alapvető dolog, ha nem akarunk megfagyni. De mi van akkor, ha a hideg önmagában nem elég, és még valami más is bonyolítja a helyzetet? A következő mondat pont egy ilyen esetre készít fel minket. Ha esik az eső, esernyőt is viszek. Itt a kulcs a ha szócska a mondat legelején, ami angolul annyit tesz, hogy if. A kifejezés tehát, amit meg kell tanulnunk, esik az eső. Ez azt jelenti, hogy it's raining. És mi a legpraktikusabb megoldás, ha esik? Na, hogy az esernyő, vagyis az umbrella. Tök logikus, nem? Szuper! A hideg időt kipipálhatjuk, most pedig ugorjunk át a teljes ellentétébe. Nézzük meg, mi a helyzet, amikor kellemesen meleg van. Hallgassátok csak, milyen szépen érzékelteti a kontrasztot ez a mondat. Nyáron viszont süt a nap és meleg van. Észrevettétek azt a szót, hogy viszont? Ez itt kulcsfontosságú. Olyan, mint az angol however, és tökéletesen jelzi az ellentétet a hideg reggelhez képest. És már itt is van a másik kulcsszavunk, a meleg. Ez pontosan a hideg ellentéte. Angolul ez a warm, vagy akár a hot. Jegyezzük is meg ezt a párt. Hideg, meleg. Ugye? Milyen egyszerű? Ez a két alap. És miért is van meleg? Hát a mondat meg is adja a választ, azért, mert süt a nap. Ez egy nagyon-nagyon gyakori kifejezés, ami azt jelenti, the sun is shining. Ha ezt halljátok, szinte biztos, hogy jó idő van. Tehát meleg van és süt a nap. Vajon mit veszünk fel? A válasz nem is lehetne egyszerűbb. Ilyenkor csak egy vékony pólót hordok. Ez a kis szó, hogy ilyenkor, nagyon hasznos. Azt jelenti, hogy in such cases, vagy at times like these. A nyári öltözék legeslegfontosabb darabja pedig, hát persze, hogy a póló. Ezt a szót biztosan sokan ismeritek, hiszen angolul ez a t-shirt. Tehát a téli kabátot és a sálat szépen lecserélhetjük egy könnyű, vékony pólóra. Végül pedig zárjuk ezt a kis párbeszédet egy személyesebb, pozitív mondattal. Szeretem, amikor tiszta és kék az ég. Ezzel a mondattal gyönyörűen ki tudjuk fejezni, hogy mennyire örülünk a jó időnek. Hát ki ne szeretné a kékeget, igaz? Most pedig nézzük meg ezt az egészet egyben. Itt láthatjátok a két ellentétet szépen egymás mellett. A bal oldalon van a hideg nap. Esik az eső, ezért felvesszük a kabátot és a sálat. A jobb oldalon pedig ott a meleg, napos idő, süt a nap, az ég kék, és bőven elég egy pólót hordanunk. Nagyszerű! Lassan a végére is érünk,
úgyhogy jöjjön egy villámgyors összefoglalás, hogy biztosan megmaradjon minden, amit ma tanultunk. Na, ez a táblázat tökéletes kis puska lesz a tanuláshoz. Nézzük is át gyorsan a legfontosabb mondatokat. Amikor hideg van, mit mondunk? Ma hideg van. Ha öltözködünk a hidegre, meleg kabátot veszek. Amikor szép, napos az idő, süt a nap. És végül, ha meleg van és pólót veszünk, vékony pólót hordok. Ezt a táblázatot szerintem érdemes lesz később is elővenni. És akkor most ti jöttök, itt a végső kérdés, amivel útnak indítalak titeket. Nálad milyen idő van? Próbálj meg válaszolni a ma tanult szavakkal, kifejezésekkel. Nagyon köszi a figyelmet, és találkozunk a következő anyagban. Sziasztok!